Sziasztok! Ebben a mai videóban ezeket a kaparó sorsjeleket fogjuk lekaparni. Hát az előző nagy veszteségem után most reménykedek, hogy legalább az árukat visszanyerem. Szóval szerintem kezdjük a kaszinóval. Hogy ez nyere valamit, még a többit félre rakom. Na, hát ez biztos nem fog nyerni, igen. 4-nél kisebb, nem. 7-nél, hát nyilván nem. Akkor itt két egyforma szimbólumot kell találnunk. Nem jött össze. Itt ilyen ászkártyát kell találni, vagy nem tudom, mert ez nem értek. És hát eddig nem tűnik túl sikeresnek. Hát igen. Aztán itt 3 azonos összeg. Hát azért annak a 7000-nek örültem volna, de mindegy. Aztán itt vannak ilyen számok, és meg kéne találni. 3, 27, 22 és 35. 3 egyforma kártyát kéne, és hát nem jött össze. Hát itt is legalább 2 egyforma számot kéne találnunk. Mondjuk itt még egyszer sem nyertem, amióta kaparok. De még van egy. Hát igen, nem nyertünk. Na nézzük ezt, még itt sem nyertem amúgy soha ezen a játékon. És hát most se fogok, semmi baj. Na itt 7-et vagy 11-et kéne összeadni. És hát nem igazán sikerült. Betűk eddig jók. És egy C betű, köszönjük szépen, ez nem nyert. Jó, akkor szerintem folytassuk a puskással a változatosság kedvéért. Itt úgy szoktam, hogy itt lekaparom. Kezdjük itt. Hát itt nem nyertünk. Ja, itt se. És itt se. Itt nagyobb gólt kéne kapnunk, mint az ellenfél csapata. 2, 4, 6, 3. Itt nyertünk valamit. Na, azt majd a végén kaparom le. És 5, 7. Itt se nyertünk, és itt 10-es szám, nem. Na nézzük, mennyit nyertem. 1000 forint, visszanyertük az árát, akkor ezt félre rakjuk. Akkor most jöjjön egy nagy kerék. Itt a nyert szót kéne lekaparnunk. Hajszál híján, és nyert. Jó, ezt is a végére hagyjuk. Eddig most nem vagyunk amúgy olyan nagy mínuszban, mint az előzőknél. 3 azonos összeg. Hát nem jött össze. Mázli szó, hát itt se jött össze, mert B betű nincs a mázli szóba. És zsák, és itt is nyertünk valamit. Hát ez már több lesz, mint az ára. Akkor kezdjük szerintem itt. 1000 forint. Jó. És itt is 1000, az 2000 forint, szóval visszanyertük 2-nek az árát. Akkor jön egy buksa. Múltkor vettünk egy bukszát, és nem videóztuk le, de nyertünk vele 10 000 forintot. Jól meglepődtem amúgy, mert csak. Itt nem nyertünk, ugye 3 azonos összeg kéne, meg 3 azonos szimbólum, ott sem nyertünk. Itt se nyertünk. Itt se. Eddig nagyon jó.
Na, nyertünk 1000 forintot. Itt megvan 3000-es. Eddig jók vagyunk. Itt viszont nem nyertünk. És nézzük, itt se nyertünk sajnos. De nem baj, mert már az árát legalább vissza tudtuk kaparni. Nézzük az utolsó játékot. Itt hát, ha lesz valami kis szerencsénk, és nem. És hát itt se, de nem baj, mert visszanyertük az árát, és az is valami. Hát akkor most jöjjön megint egy kaszinó. Ebből ez az utolsó. Na, 9-es. Erre tudja egy vizét fog bedobni. Nyilván. Na, király, és akkor ász. Igen, ki gondolta volna. És hát igen, a 8-nál nagyobb az, nem tudom mi. És itt nem sikerült, 2 ugyanolyan ászkártya. Hát nem jött össze, nem baj. 3 azonos össze, de eddig van 2 5000-esünk, és nem adta be a harmadikat. Nem baj. Jön a harmadik játék, ahol ugye ezeket a számokat kéne megtalálni. 4-es, 27-es, 34-es és 26-os. Nekünk egyik sincs sajnos. Itt kéne 3 ugyanolyan kártya, és nyilván nem. Itt ugye ugyanazok a számok kellenek, de hát nyilván nem adja be. És itt se. Jöjjenek itt az utolsó játékok. Na, itt beadhatná a cseresznyét, és nem adta be. És hát így ezzel nem nyertünk. Na itt 7-et vagy 11-et kéne dobni, és hát 8 nyilván, meg 5, és az nem jó. És hát itt nem nyertünk ismét, ilyen kaszinót többször nem veszünk, mert ezzel sose nyerek. Jöjjön ismét egy puskás. Na, itt úgy néz ki, hogy nem nyertünk. Nézzük itt 2, 4, 6, 7 és 3, 5. Na nem baj. Hát itt se nyertünk, és 10-es szám. Nincs itt, ez nem nyert. Jöjjön még egy nagy kerék. Ugye a nyert szó kéne nekünk. Legközelebb, igen, persze. Szinte. Jól van. 3 azonos összeg. Fú, de rossz ez a pénz. 1000. Hát 2000-es, mindenből 2 van. Jó, a mázli szó se fog kijönni, és a zsák se. Ez nem nyert sajnos, nem baj. Jöjjön az utolsó buksa. Hát, ha ezzel megint nyerünk valami szép összeget. Hát egyelőre úgy néz ki, hogy nem. Itt az első játéknál. Hát igen, itt se. Mindenből csak 2 van. És itt is. Itt se nyertünk. Nyilván. És itt van 3 pénz, itt nyertünk valamit, majd a végén lekaparjuk. Na,
Na, 1000-esből még egyet bedobhatna, és nem. Nézzük, itt 3 egyforma szimbólum. Nem, nyilván. Fú, már elfáradt a kezem sajnos. És jobb kézzel nem igazán én kaparok jól, de itt egyelőre nem nyertünk. És itt se. Akkor nézzük meg, hogy itt mit nyertünk, szerintem az árát. Igen. Na nem baj, ez is valami. Akkor jöjjön a puskás, és akkor utoljára majd a nagy kerék. Na. Ez itt egy jó jel. És itt nyertünk is valamit, gondolom itt ennek is az árát. Mert az U betű az általában 1000 forint szokott lenni. 3, 5, 6, 7, 2, 4. Itt nem jött ki a szó, és 10-es nincs. Akkor nézzük meg, hogy itt mit nyertem. 2000. Hát akkor a dupláját nyertük. Ami jó. És akkor utoljára a nagy kerék. Ugye nyert szócska kéne. Közel volt, és hát ha a következő. Jó, itt lekaparom, hát 5-szörös, de nem. 3 azonos összeg. Nem jött össze, és akkor mázli szó, hát nagyon jó. Zsák. És a zsákot se kaptuk meg sajnos. Hát igen, itt ezek a sorsjegyek nyertek. Hát amúgy mindegyikből nyertünk, kivéve a kerékből. Vagy a kerékből nyertünk. Ja igen, a kerékből nyertünk. Hát csak a kaszinóból nem nyertünk nyilvánvalóan, mert amúgy abból sose szoktunk nyerni. Mióta azt vesszük, pedig volt egy időszak, amikor nagyon sokat nyertem rajta. Hát igen. Most itt ezek nyertek. És akkor köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!